most konkrétan nem tudom hány ukrán él éppen Lengyelországban, de 2 millió biztosan, de valószínűleg több. A jó részük azért nagyon jól képzett és fiatal ember, és hát amúgy azért én azt láttam, amikor én kint éltem például Lengyelországban, és jártam nyelvtanfolyamra, hogy hát azért az ukránok tényleg elég gyorsan tudnak integrálódni. Tehát ez nagyon érdekes, hogy azért a szláv nyelvek elég későn kezdtek szétválni. Tehát ők meg is értik egymást, egy ukrán és egy lengyel? Hát figyelj, azért az alapszókincs jó részt közös, hát vannak erről feljegyzések, hogy még azért a 14.-15. században is egy lengyel meg egy cseh azért nagyon könnyen el tudott beszélgetni. Nyilván azóta olyan szempontból módosultak a nyelvek, hogy milyen hatások jöttek, nyilván lengyelbe több nyugati szó keveredett bele, de hát a legérdekesebb, hát már itt tartunk, azt hitted, hogy kikeveredünk ebből valaha, de nem. Hát van egy ilyen mozgalom is, ez az Interslavic Language. Most ezt én is követem a Facebookon, van egy ilyen csoport, hogy összeeszkábáltak egy ilyen mesterséges szláv nyelvet. Ez a szláv eszperanto. Igen, tulajdonképpen igen. És az az igazság, hogy működik. Tehát így, hogy én ugye lengyelül értek elsősorban, vagy szinte kizárólag a szláv nyelvek közül, de én is azért nagyon szinte tudom olvasni ezt az interszlavik. Tehát aki egy szláv nyelvet beszél, az kb. Megérti ezt az interszláv nyelvet. Azt igen.